Adjál, majd megfogom. Jó az a szüvetke. Hol? Ah, de királyér. Hoppá, kérdezve telenek. Pitbull! Ez milyen? Hogy nézd? Amúgy tényleg jó. Aztán nem vagy. De miért olyan messziről? Nem én vagyok az operatőr. Na, ad a sipiókat. Na, szép lassan. Most hallod? Videó. Milyen minőséget csinál? Hány fém per szekundum? Jó, az már élesítő. Nem is csinál. Nem! Harpatot akarod volna! Várjál, még kell. Akasztás. Na, megbeszéljük a formát. Jó, oké. Honnan oldalról szeretném? Ne igazítsd meg, hát látszódjon a szívecske. Melyik oldalról szeretném menni? Ide szeretném. Ne, adott. Vámbálom? Neki. Majd levállalom, neki. De akkor de akkor én is hátulról meg előtt. Igen, és akkor egyszer eljött. Valami, de azért valaki kiáltson segítségért. Gyerünk! Majd kiáltunk, jó? Hogy valaki, hogy menjünk? Igen, hogy menjünk segíteni. Tomi, ugorj be és... Menjél köszönöm. Ja, Tomi, ugorj be! Ugorj be és iránkozz. Igen. És ezt is látjuk, hogy benne leszel. Nyomj egy fasos, szupermenet! Gázfején mentelek meg titeket. De akkor te úgy szólsz, mi csak úgy teszünk, mintha menteljük. Ne várj ránk. De vegyük ezt. Na veszed? Megyed már, mert fázok. Nem jött. Segítség! Jó, hát nem kell. Basszus! Nem is mentelek. Bazd, milyen nehéz szar. Túléltem. Nem tudom milyen. Köszönöm a segítséget. Én. Köszönjük. Ugye ez megfordul. Igazából szinte jobban helyről szigetni. Na, akkor most küldjük meg.